Amit a kristályokról tudni lehet és érdemes, azt Judy tudja. Ha olvastátok a kristály Bibliát, akkor például tudjátok, hogy ő az, aki valóban mindent tud ezen gyógyítókövekről. Well, it's really nice to be here in Hungary. I'm really sorry. I cannot speak a word of Hungarian, but I'm really pleased I've got Susanna to help because we've known each other for many years and I know that she will translate perfectly. And that is such a treat, I can tell you. Nagyon örülök, hogy itt lehetek Magyarországon, először vagyok itt, és annak is örülök, hogy mármint örül Judy, hogy én fordítok. Nagyon régóta ismerjük egymást valóban, több mint 15 éve, és hát én ismerem a munkásságát is, magam is karmasztrógus vagyok, tehát remélem, hogy jól fogom tudni fordítani minden szavát. So, when it was suggested that we did this talk, the idea was that I would talk about two of my favorite subjects. Amikor ez a gondolat jött, hogy lesz a Lélek Fesztivál, akkor arra gondoltunk, hogy a két legkedvesebb témámról fogunk beszélni. Crystals and astrology. A kristályokról és az asztrológiáról. But you know, there is a joke. How do you make God laugh? You tell him your plans. Van egy vicc, hogy hogyan nevettetheted meg az Istent, a jó Istent, úgyhogy elmondod neki a terveidet. And the other part of the plan was to have crystals and zodiac books here. A másik tervünk az volt, hogy ugye a kristályokról és az asztrológiáról szóló könyveket hozunk ide. But the publisher didn't really respond. De a sajnálatos módon a magyar kiadóm az egyszerűen nem reagált. So you can probably hear hollow laughter in the background. Tehát valószínűleg hallod, ahogy a Jóisten a háttérben éppen nevet. But we're still going to talk about the zodiac and the associated crystals. My other plan was to ask who was different signs, but I can't see you. Tehát ettől függetlenül a kristályokról és a hozzájuk tartozó asztrológiaiakról fogunk beszélni, és hát szerettem volna látni, hogy ki vajon milyen jegybe tartozik, de sajnos nem látok semmit, mert szemben vannak a lámpák. But that won't stop me talking. De ettől függetlenül beszélni fogok, ez nem fog megállítani, ne beszéljek. So, when I started looking at the idea of birthstones and stones associated with the zodiac, I had to go back thousands of years. Amikor először vizsgáltam meg, hogy a jegyek hogyan függenek össze a különböző kristályokkal, milyen jegyekhez milyen kristályok tartoznak, akkor több ezer évre kellett visszamennem. Some of the earliest associations go back to Babylon and before that. A legelső összefüggések azok a babiloni időkig, vagy még messzebb mennek vissza. But I needed to speak very high academic German to really understand, and I found it very difficult to do that. A helyzet az, hogy nagyon magas akadémiai német nyelven kellett volna hozzá beszélnem, amit sajnos nem tudok. So I came forward in time to the breastplate of the high priest. Ezért aztán előre mentem egy kicsit az időben, és megvizsgáltam a zsidó főpapoknak a díszeit. Hopefully we've got a picture. Itt van róla a kép. So this is what people think the breastplate might have looked like. Ez az, amiről azt gondolják a mai világban, hogy valószínűleg így nézhetett ki ez a bizonyos mellvért, vagy
nem is tudom, hogy hogyan lehetne lefordítani pontosan. 12 stones, 12 tribes, and it is assumed 12 birthdays. Azt gondoljuk, tehát 12 kő volt, amihez 12 asztrológiai jegy, illetve 12 születési idő kapcsolódott, és hát ugye a 12 zsidó törzs. But that soon falls down when you read all the different translations, because they're all different stones. De ez gyakorlatilag megdől abban a percben, hogyha különböző fordításokat olvasol, mert szinte mindegyikben más van. But by the time Judas wrote his gospel, and it's not included in the Orthodox Bible, but it does exist. Júdás evangélium, ami nincs a szent szövegek között, de ettől még működik, hogyha azt elolvassuk. He actually says we were all each born under a star which had a crystal stone associated with it. Azt írja benne, hogy mindannyian egy bizonyos csillagzat alatt születtünk, amelyhez tartozik egy kő. So that's 2000 years. Ez kb. Ugye 2000 évvel ezelőtti történet. And it's probably earlier than that. De nagy valószínűséggel maga a koncepció az öregebb, még régebbi. And today you can look at many lists. They are all different. Most is ugye rengeteg lista létezik, például az interneten, és ha megnézitek, akkor mindegyik más. So when I wrote the Kristály Zodiákus, I used stones associated with the signs, but that would give the qualities and support the qualities associated with the signs. Amikor a könyvemet írtam erről, akkor megpróbáltam azokat a minőségeket, azokat a jellegzetességeket összerakni, amik arról a jegyről vonatkoztak, és így választani ki hozzá a köveket. Because each sign is on a unique journey of self-discovery. Minden egyes asztrológiai jegy szülöttei egy különleges, saját maguk által kiválasztott egyedi úton járnak. There's a very old astrological concept. It goes back at least 2000 years again, that the soul starts out as a young soul in Aries, becoming a self. Ez egy nagyon régi asztrológiai koncepció, hogy a lélek, a fiatal lélek a kos jegyében indul el, azért, hogy megmutassa magát, hogy megnyilvánuljon. Then it learns about material things and the senses in Taurus. A következő jegyben, a bikában az anyagi javak, az anyagi világ dolgairól tanul. And learns to communicate in Gemini, and so on. Megtanul beszélni, kommunikálni az ikrekben, és így tovább. So we're going to look at how the birthstones can be used for soul growth. Azt fogjuk megvizsgálni a mai napon, hogy a különböző kristályok, születéshez kapcsolódó kristályok hogyan segítik elő a lélek evolúcióját. And we're going to start with Aries. Akkor sem fogjuk kezdeni. Hopefully we've got a picture. These images are from a card pack that I did 10, 15 years ago, quite a long time ago. Ezek a képek egy olyan kártya csomagból vannak, amiket kb. 15 évvel ezelőtt csináltam, vagy raktam össze. And they show the qualities and the things that are associated with that sign. És megmutatja azokat, vagy bemutatja azokat a minőségeket, jellegzetességeket, ami az egyes jegyekhez kapcsolódik. So, with Aries, ami a post illeti, we have ruby for the birthstone. Rubint, a születési kő. And this is one of the most consistent and earliest
associations. Ez egyik a legkorábbi és a legkonzisztensebb, legvisszatérőbb megfeleltetésnek. And Aries is a very passionate sign and a very vital sign. And guess what? Ruby is a very passionate sign as well. It's a stone as well. Ha végig gondoljátok, hogy a kos egy nagyon szenvedélyes, vibrálós jegy, és a rubint is ilyen. It brings spice to life. Fűszert visz az életbe. And what Ruby helps Aries to do is to align their ideals, because most Aries have very high ideals and lots of ideas, but what Aries tends to lack is the energy to keep going. It'll start something and then it falters. Ha megnézitek, hogy milyen egy kos, ugye nagyon energikus, nagyon aktív, belelendül a dolgokba, elkezd dolgokat, ami hiányzik belőle, az a kitartás. But you have to remember, Aries don't suffer fools gladly. Arra is emlékeznetek kell, hogy a kos egy dolgot nem visel el, a hülyéket. Aries can be very quick-tempered. Nagyon gyors a temperamentuma. And Ruby can make that worse. És a rubint azt még keményebbé, rosszabbá teszi, meg súlyosbít rajta. So if you're an Aries, you're having a bad day, don't wear your ruby. Tehát, kedves kosok, ha éppen rossz napotok van, ne viseljetek rubintot. Because it'll get overheated. You know, ruby's hot. Még tüzesebbé váltok általa. But what helps is the diamond, because it calms. Ami viszont ilyenkor segít, az a gyémánt, mert lenyugtat. And it actually brings to Aries the gifts of being more thoughtful for others. Azt az ajándékot adja a kosoknak, hogy jobban meggondolják azt, amit mások szeretnének, jobban odafigyelnek, képesek odafigyelni másokra. And being more considerate. És jobban ráfigyelnek másokra. So instead of Aries going, me first, me, I want it, I'm going to have it. Tehát ahelyett, amit egy kos általában, hogy én, csak én először, én akarom. The diamond says, we have to find a way of doing this. A gyémánt azt mondja, hogy nekünk kettőnknek kell valamilyen utat találnunk. As anybody who's an Aries will know, ha valaki itt kos, akkor pontosan fogja tudni azt, amit most mondok. Although your sign wants to jump in there, hogy bármibe ugye rögtön bele akarsz ugrani, there can also be a tendency to procrastinate. Ugyanakkor az is egy tendenciát, hogy elszabotálod a dolgokat. And there can be an usually unacknowledged fear of doing the wrong thing. És van benned egy félelem, amit persze soha nem vallanál be, hogy úristen, esetleg rosszul csinálom a dolgokat. So you can use Ruby to help you move and overcome the fear. Tehát felhasználod a Rubintot arra, hogy túljuss ezen a félelmen. And you can use Diamond to stop you jumping in too quickly before you know what you're jumping into. És a gyémántot pedig arra, hogy ne ugorj túl gyorsan bele valamiba, anélkül, hogy megfontolnád. And the other thing that Aries is noted for, és a másik dolog, amiről ugye szintén megismerszik a kos, is not having persistence. Nincs benne kitartás. So things start with a rush and then they peter out. Az a dolgok nagyon gyorsan elkezdődnek, sürgetve, és aztán megállnak. And this is where Ruby helps. Ez az, ahol a Rubin viszont segíteni tud. Because Aries has got really strong leadership qualities. A kosoknak van egy nagyon erőteljes vezetői kívánságuk. And the Ruby can come in
and bring those qualities to the surface for you. És a rubint ezeket a képességeket a felszínre hozhatja a számodra. So when you wear a ruby, and indeed if you wear a diamond, Tehát ha például rubintot és gyémántot egyszerre viselsz, you really maximize your Aries potential. akkor képes vagy a kos kvalitásaidat, minőségédet maximalizálni. For strong leadership and for decisive action. Az erőteljes vezetői képességeidet és a döntésképességeidet is. Every Aries is like a knight on a white horse. Minden kos olyan, mint egy lovag a fehér lovon. Ezt várjuk még, ugye lányok? They want to charge in, right the wrongs. El akar kezdeni, harcol, tüzeskedik. And fight for a good cause. És mindig valami nagyon-nagyon jó ügy érdekében harcol. And these birthstones support that. Ezek a kövek, tehát a gyémánt és a rubint, ezeket a képességeket, ezeket a tulajdonságokat segítik elő. And you'll notice in the picture, there's a rather large head. The ram's head is very big. Hogyha megnézed, ugye a képen látható egy kosnak a feje, ami jó nagy. That symbolizes the ego, me first. Ez az egót szimbolizálja, ezt a csak én először érzetet. But the ruby especially, and the diamond, acts like a mirror, and it helps you find your true self, and then project that out to the world. A rubin és különösen a gyémánt segít megtalálni a való minőségedet, azáltal, hogy visszatükröződik. And it helps you fulfill your soul lesson of courage. És segíti, hogy megtaláld azt a lélekleckét, ami arról szól, hogy bátorság. Then we come to Taurus. Akkor jöjjön a bika. Now, Taurus is an altogether different energy, as you can see. Ahogy látjátok a képen, egy teljesen más energia mintázatról van szó. This is an earth sign. Ez egy földjegy. So it's much more grounded. Sokkal jobban le van földelve éppen ezért. Much more practical. Praktikusabb. And the birthstones are emerald. Éppen ezért a köve a smaragd. Or peridot. Vagy peridot. And again, peridot is a very old connection with Taurus. És ismét egy nagyon régi kapcsolatot találunk a peridot és a jegy között. And in a lot of the old translations, when they talk about emerald, they're often talking about either peridot or aventurine or green feldspar. A nagyon régi fejezésekben nem csak a smaragdról beszélnek, hanem peridóról is, és what was the other one? Green feldspar? Peridot, before that, aventurine. Tehát az aventurinról és a zöld földfátról is szó van. In other words, any green shiny stone Tehát tulajdonképpen is an emerald. Bármilyen zöld, fényes kő, az tulajdonképpen smaragd a régi iratokban. Now, when we looked at Aries, we were looking at a Mars-associated sign, and red is Mars and fire. Ugye a kosnál, amikor kost vizsgáltuk, akkor egy tűzjegyről volt szó, és a smaragd ezt a tüzet szimbolizálta. És a Mars ugyanezt hordozza, tehát az uralkodó bolygója, a Mars, ez egy tüzes energia minta. When we're looking at Taurus, we're looking at a Venus sign. Ha viszont megvizsgáljuk a bikát, az már egy vénuszi minőség. Venus likes luxury. Vénusz imádja a luxust. She's voluptuous, she's out there, love, admiration. Képzeljétek egy gyönyörű hölgyet, ugye, aki tele van mindenféle, hogy fogalmazzak finoman, egy szép, aktív nőt, aki imád szórakozni.
sensuous. She works through the senses. Fontosak a számára az érzekszállat által közvetített minőségek. So, when we look at Taurus, yes, it's practical and pragmatic. Tehát, ha visszatérünk a bikához, igen, valóban pragmatikus és praktikus. But inside, Taurus is secretly very sensual. De legbelül, titokban rendkívül érzékeny. And it's hedonistic. És hedonista. So it really likes all the good things of life. Imádja a jó dolgokat az életben. It values comfort. Például imádja a kényelmet, money, pénzt. And the life-affirming emerald really endorses enjoying life to the full. És a smaragd pontosan ezeket a tulajdonságokat erősíti, és az élet élvezetét. So emerald was traditionally, and a long way back, known as the stone of successful love. A smaragdot nagyon-nagyon régóta a sikeres szerelem kövének tartják. So if you, a Taurus, in fact for anybody, if you wear an emerald, it helps you to find loyal and steadfast love. Tehát, hogyha a smaragdot visel egy bika, de egyébként bárki, bármilyen más jegy is, akkor segíthet megtalálni a komoly, tartós szerelmet. Ja. And for Taurus, this is domestic bliss. És a bikák számára az otthon örömeit hozzá. Because Taurus sticks to things. It stays in a rut. Doesn't want change. Hát a bikákra jellemző, hogy addig maradnak, ameddig csak lehet, tehát ragaszkodnak a megszokott dolgokhoz, nem szeretnek változni. So that's the kind of life it's looking for. Ez az élet, amit keres magának, amit építeni szeretne magának. Emerald also enhances strength of character. A smaragd a karakternek az erősségét is elősegíti, tehát hogy erős öntudatod legyen. And traditionally it was used to overcome misfortune. És a tradíció szerint alkalmas a kör arra is, hogy a szerencsétlenségen túljussunk, tehát hogy ez megóvjon bennünket a szerencsétlenségtől. And one of the things that Taurus really dislikes is change in any form. Amit nagyon utálnak a bikák, az a bármilyen formát öltő változás. And especially in olden times, there was a great fear of being enchanted, having a spell put on you. A régi időkben rettegtek attól, hogy valaki megátkoz, vagy valaki elvarázsol. And emerald was the stone to wear. És a smaragd volt az a kő, amit ez ellen lehetett viselni, mint egy amulettet. It was also said to change colour if a partner was unfaithful. Azt is gondolták a kőről, hogy megváltozik a színe, hogyha a társ hűtlen. There was a tradition that an emerald was put under the pillow of a wife. They didn't do it for husbands, just wives. Ugye régen a feleség párnája alá tették a smaragdot. Érdekesen a férjek párnája alá soha nem tették. There's always been one rule for one gender and one rule for another. Igen, a régi időkben ugye egy szerepet csak egy bizonyos nem játszhatott el, és a másik nem, pedig egy másik szerepet kellett, hogy játszon. But one of the qualities emerald has is infinite patience. Az egyik tulajdonsága a smaragdnak a végtelen türelem. And Taurus tends to like that until it becomes a handicap. A bikák imádják ezt a tulajdonságot egészen addig, ameddig nem válik végül egyfajta akadályá. In England we say the rut becomes a grave. Tehát van egy ilyen mondásunk, hogy a megszokás az végül a sírba visz. So that's where peridot comes in. És ekkor érdemes a peridóra gondolni. And it's almost like peridot
puts its foot under Taurus and goes, move. Körülbelül olyan, mint hogyha belerúgna egyet a fenekébe a bikáknak. And one of the places peridot comes from, where it's formed, is in the heart of volcanoes. A peridot a vulkánok belsejében, vulkánok szívében növekszik. And sometimes Taurus needs that kind of force to push it out of the rut. És azért, hogy a megszokásból kikerüljenek, a bikáknak nagyon gyakran szükségük van erre a fajta erőre, ami egy vulkán belsejéből tör ki. The other thing peridot is extremely useful for is to counteract Taurus jealousy. A másik, amire a peridot nagyon jó, hogy ellene hat a bikák féltékenységének. My Taurus granddaughter used to say, mine. A kisunokám, az egyik kisunokám, aki bika, azt szoktam mondani, hogy az enyém. And that is, in a sense, how the sign looks at things. If this is mine, nobody else can have it. That's where the jealousy comes in. But peridot goes, no, we can share. It's all right. Ugye, hogyha valami az enyém, akkor abban a percben kifejlődik a birtoklási vágy által a féltékenység, és a peridot pedig azt mondja, hogy nyugi, megosztozhatunk rajta. So it works with resentment and possessiveness as well. Nagyon jól működik a birtoklási vágy, illetve a féltékenység és a neheztelés ellen is. Because Taurus is one of the signs that can hold a grudge longer than any other, except possibly Scorpio. And we'll get there. A bika az egyik olyan jegy, aki talán a legesleghosszabb ideig képes valamilyen nehezteléshez ragaszkodni, és talán a Scorpio az egyetlen, ami még tovább. So peridot helps with forgiveness, which is really useful for reconciliation as well. A peridot segíti a megbocsájtást, ami a kibéküléskor is nagyon hasznos. So when you've got your sun in Taurus, you're on a pathway that's looking for internal, inner security. Hogyha bika a jegyed, akkor belső biztonságot keresel. So instead of putting your faith in the house, the car, the marriage, you put it in you. Meg kell tanulnod, hogy ne a házba, a házasságba, a birtokba rakjad bele a figyelmedet, hanem önmagadban találd meg az erődet és a biztonságodat. And if you wear an emerald, it reminds you that you are a spiritual self. Ha smaragdot viselsz, akkor megtanítja neked, hogy spirituális lény vagy. You are an eternal soul who happens to be on a human journey at the moment. Olyan végtelenül élő, halhatatlan lény vagy, aki most éppen ebben az időpillanatban egy földi, egy emberi utazáson veszel részt. And once you know that, you've got a security that you can take out of this world when you leave it. It's the only thing you can take with you, is that knowledge. És hogyha erről megbizonyosodsz és rájössz erre, akkor tudhatod, hogy magadat elviheted majd ebből a világból. Persze a birtokaidat nem. So, having developed your sense of security, we then move to Gemini. Ha már megteremtetted magadban ezt a belső biztonságérzést, akkor tovább lehetünk az ikrekbe. And you can see there's quite a lot going on with Gemini. És ha megnézed a képet, akkor látod, hogy elég sok minden történik azon. This is what is known as a dual sign. Ez az egyik úgynevezett kettős jegy. Gemini can argue black is white, white is black, black is black, white is white, and not even notice. Az ikrek egy pillanaton belül el tudja neked mondani, hogy a fekete az fehér, a fehér az fekete, a fekete az fekete, ja, és a fehér fehér, és az egy mondaton belül el tud hangozni. So it's very quick-minded. Nagyon gyors a gondolkodásmódja. It's very active mentally and physically. Mentálisan és fizikailag is rendkívül aktív.
And this is a sign that can multitask above all others. És ez az, aki egyszerre rengeteg mindent képes csinálni, tehát bármilyen szinteken. So agate, which is the one at the bottom, Tehát az agát, ami ott lent nektek bal alsó sarokban van. Nem jobb, bocsánat. Ez a bal meg jobb, nem tudom. Ez ott. I think my grandson did the PowerPoint for me because I'm hopeless. I think he liked the picture at the top better. A fiúnokám rakta össze ezt a PowerPointot, és azt hiszem, hogy a másik kép az nagyon tetszett neki. He's a Libra and he likes balance. Ugyanis mérleg, és szereti az egyensúlyt. So with agate, it strengthens, it grounds. Az agát erősít és leföldel. And so all the ideas that Gemini's like this. Oh, I could do this. I could do this. Oh, now I could do that. Az ikrek ugye egyfolytában állandóan kavarok. Ezt is megcsináltam, meg azt is, állandóan csapom. But agate says, okay, slow down, focus, let's do this. Az agát viszont megtanítja, hogy nyugodj meg, lassulj le, és ezt csináld, ezt az egy dolgot. So it helps with paying attention to detail. Segít odafigyelni a részletekre. And to seeing the bigger picture. És hogy a teljes képet láthasd. And what is great fun for all of us, not just the Geminis, is to sit with an agate like this and look at all the layers. And it's layers of information. And it can take you deep, deep down. Ha alkalmad van rá, és ez nem csak az ikreknek szól, hanem bárkinek, akkor ülj le egy agáttal, és nézd meg a rétegeit, és ezek a rétegek mind információt tartalmaznak, és ezeket mind fel lehet fejteni. So it brings what's hidden to light. Tehát a felszín hozza mindazt, ami rejtve van. What is also extremely useful with agate is that it slows down the nervous tension that Gemini has. Ami szintén nagyon jó tulajdonság az agátnak, hogy lecsillapítja az ideges feszültséget, ami szintén az ikrek egyik sajátossága. It's a slow stone. Egy lassú kő. Gemini can get very impatient. Az ikrek nagyon, nagyon türelmetlen tud lenni. And may think, this stone's working far too slowly. És azt gondolhatja ugye, hogy a kő túlságosan lassan működik, vagy hat. Which is where tourmaline comes in. És ekkor érdemes a turmalinre gondolni. So this is tourmaline at the top. It's a rather beautiful one, because Gemini likes beautiful. Ez egy nagyon szép turmalin, amit fölül láttok, mert az ikrek szereti a szépséget. It works quickly, and it balances both sides of the brain. Nagyon gyorsan működik, és az két agyféltekét egyensúlyozza ki. And it helps Gemini to integrate the outer self and the inner self. Segíti az ikreknek a külső és a belső önvalót kiegyensúlyozni. It also is very useful for drawing off negative energies. Arra is nagyon jó, hogy a negatív energiákat magába szívja. And for stabilizing the tendency to fly off in all different directions at once. És azt a tendenciát is lecsillapítja, hogy egyszerre több irányba elrepüljünk. So communication really is what Gemini is learning. It's what it's best at. A kommunikáció az, amit az ikrek tanul egész életében, és amiben a legjobb. And what Gemini does is gathers in loads of information. Not always consciously. In fact, usually not consciously. Az ikrek csinál, ugye összegyűjt mindenféle információt, néha tudatosan, de rendszerint tudattalanul. And then it distills the essence. És aztán eszenciát készít belőle. So that it makes these big leaps of intuition. És ezáltal képes hatalmas intuitív ugrásokra. And it just out it comes. És egyszer csak kijön a száján valami.
doesn't stop to think of consequences. Egyáltalán nem gondolkodik azon, hogy mi lesz ennek a következménye. Gemini has a bit of trouble knowing what's the truth. Az ikreknek néha gondja van az igazság kivontásával, a teljes igazság. So both Agate and Tourmaline will help with that. Az Agát és a Tourmaline is segíthet neki igazat mondani. It's useful to keep one in your pocket, and if you don't quite know whether what you think you know is true, hold it. Érdemes a zsebedben tartani egy darabot, hogyha különösen akkor, hogyha nem vagy benne biztos, hogy amit tudod, azt valóban tudod, vagy csak azt gondolod, hogy tudod. And both of those stones will help Gemini to communicate not only verbally, but also the feelings, because it's very good at the head stuff, but it's not so good at knowing, well, actually what's going on down here, you know, in your heart, in your solar plexus. Arra is nagyon jó mind a két kő, hogy az érzelmekkel segítse, az érzelmekkel kapcsolatos gondokban segítse, hiszen az ikrek nem az érzelmeiről híres, hanem ugye a fejében szereti eldönteni a dolgokat, és nem nagyon figyel oda, hogy mi történik a szívében vagy a solar plexusában. And the same at the spiritual level. It's very good at the mental, but it doesn't always just take that other level. Ugyanez vonatkozik ugye a spirituális szintekre, nagyon jó a gondolati szinteken az ikrek, de nem teszi meg azt a plusz lépést fölfelé. So luckily, Tourmaline and Agate come in many colors, many forms, so Gemini never gets bored. Az a szerencsé, hogy a Tourmaline és az Agát is nagyon sokféle színben fordul elő a természetben, tehát nem fogjátok megunni. And Gemini boredom lethal. Ugyanis az ikrek számára az unalom halál. So, you know, it's what you need. Ez az, amire szükséged van, mármint az Agátra vagy a Tourmaline-ra. Infinite variety. A végtelen variációk lehetőségére. So we'll move on to Cancer. Akkor nézzük a rákot. Now you'll see we've moved into a different kind of energy. Ahogy látjátok, egy egész másfajta energia sugárzik a képről. This is a watery sign. Ez egy vízjegy. But it's also a sign that's very associated with nurturing. És egy olyan jegy, ami a gondoskodásról szól. And the moon. És a holdról. Probably of all the sun signs, Cancer is most affected by the phase of the moon. Az összes csillagjegy közül a rák az, akire a leginkább hat a hold változása. So the stones associated with it are the moonstone and the pearl. Tehát az két kő, amit általában kapcsolunk a rákhoz, az az igaz gyöngy és a holdkő. And if you're a Cancerian who wears moonstone a lot because it's recommended, tehát, hogyha rák vagy, és nagyon sokszor hordasz holdkövet, mert ezt szokták ajánlani, you may find you need to actually take it off at full moon because you're too sensitive. akkor azt fogod érezni, hogy például teli holdkor le kell venned, mert túl sokká válik. Mert túlságosan érzékeny vagy. Yeah, sorry. Moonstone opens your intuition. A holdkő megnyitja az intuíciódat. But sometimes it just overwhelms you. De ez is túl sokká válhat. It's a very useful stone for the Cancerians, and I know a lot of Cancerians who are like this. Really intuitive, totally deny it. Nagyon hasznos abból a szempontból is, mert ugye a rákok általában nagyon-nagyon intuitívak, csak aztán totálisan letagadják, amit éreznek. So the moonstone helps you to accept your gifts, and they are gifts, not curses. Ez ugyanis egy ajándék, és nem átok, és a holdkő segít, hogy elfogad magadban ezt az ajándékot. And if you wear moonstone as earrings or put it up here on your third eye, it helps you to develop those gifts. És ha holdköves gyűrűt viselsz, vagy megpróbálod a harmadik szemed környékén viselni, vagy rakni csak oda,
akkor segíti az intuíciódat. But if that is too strong for you at full moon, De ha a teliholdkor túl sokká válik ez a kő, then you can wear pearl. akkor viselhetsz igaz gyöngyöt is. A pearl isn't theoretically a crystal. Ugye teoretikus értelemben a gyöngy az nem egy kristály, But it gets called crystal for these sort of purposes. de ebből a szempontból, tehát a mi szempontunkból abszolút annak vehetjük. Now, those of you who are Cancerians will probably know, but probably won't admit, that you're quite moody. Egy olyan tulajdonság, ami pontosan ismerünk, de valószínűleg ti rákok nem fogjátok bevallani, hogy hangulatemberek vagytok. And moonstone helps to stabilize that, A holdkő segít stabilizálni ezt. except at full moon when it's too much. Kivéve teli holdkő, amikor túl sokká válhat. And what it does is link to your biorhythms and the clock that runs your rhythms. Tehát azt csinálja, hogy hozzákapcsolódik a bioritmusodhoz, tehát a belső órádhoz, ami működteti a szervezetedet. And what I always tell people with cancer strong in their charts is to, at the dark of the moon, withdraw from the world, dream dreams, and then come out again. Azt szoktam mondani azoknak az ügyfeleinek, akik rákok, tudjátok, Judy asztrológus, remélem, hogy tudjátok, hogy a fekete holdkor vonulj vissza magadba, és belső energiákat építs, és utána, amikor megint megjelenik a hold az égen, akkor gyere elő. And moonstone helps you to be in your own natural rhythm with the moon. A holdkő segít abban, hogy a saját belső ritmusod szerint éljél. And both moonstone and pearl foster your ability to be very compassionate, which is a cancer trait. A holdkő és a gyöngy is segít abban, hogy szenvedélyes legyél, ami szintén a rákok tulajdonsága. But there's another side to cancer, De van a rákoknak egy másik oldala is, the secret hidden sign. egy belső titkos énjük. There is huge ambition in cancer. Hatalmas ambíciók mozognak a rákokban. They want to get to the top, but they can't do it like that. They do it like this. Nagyon szeretnének a csúcsra törni, de nem tudják egyenesen elérni, hanem ilyen oldalsó mozgásokkal teszik meg. So pearl helps you to go forward and realize your ambitions. Az igaz zöld abban segít, hogy előrelép, és rájöjj, hogy mik a valódi ambícióid. So really it brings out what's hidden and makes it manifest. Előhozza belőled azt, ami rejtve van, és megnyilvánulhat ezáltal a világban. I don't know whether you've got words for this. I will try. I know she's good at this. Szóval nem tudom, hogy vannak-e szavaid erre, mondtam, hogy megpróbálom. So what I say to Cancerians is moonstone opens to the possibility of serendipity and synchronicity. A holdkő megnyitja az utat a szinkronizitáshoz és az állandósághoz, hogy jelen legyél az életedben. So I just use shorthand and say serendipitous synchronicity. A jelenlevés, szinkronizitás az, amit szoktam, tehát többölhetővé, hogyha gyorsan le akarom írni. Which just means it brings to you at the right time what you need. Ami gyakorlatilag annyit jelent, hogy a megfelelő időben hozza el neked azt, amire szükséged van éppen. And one of the problems for cancer, and it can be very strong, is that they pick up other people's thoughts and feelings very easily. Az egyik probléma, amit a rákoknál nagyon gyakran tapasztalunk, hogy más embereknek az érzéseit és gondolatait is fel tudják szippantani. And they don't always know it's someone else's. És nem is fogják tudni, hogy ez másé. So black moonstone, which we haven't got a picture of, helps you to know this is me, this is someone else's. Tehát éppen ezért a fekete holdkő, ami most éppen nincs a képen, az abban tud segíteni, hogy meg tud állapítani, mi az enyém, és mi a másé. And it also helps the Cancerian soul path of nurturing
without enabling. És abban is segít, mert ugye a rákoknak a lélek útja, a gondoskodás, hogy ezt úgy tegyék meg, hogy közben nem szipolyozzák ki a másikat érzelmileg. So many people confuse nurturing somebody with doing it for them. Nagyon sok ember összetéveszti azt, hogy gondoskodik valakiről, vagy helyette csinál valamit. So that's where the black moonstone comes in. És ez az, ahol a fekete holdkő tud segíteni. Right, Leo, we will move on to Leo. Akkor folytassuk az oroszlánnal. Again, a very different energy. És ha látjátok, megint nagyon másfajta energiáról van szó. We've come back to fire. Visszatértünk a tűzjegyekhez. So, because it is so associated with the lion, either tiger's eye or cat's eye. Tehát mivel az oroszlánok ugye a macskafélékhez tartozik, éppen ezért vagy a tigriszem, vagy a macskaszem a köve. And tiger's eye is one of the old eastern birthstones for Leo. A tigriszem az egyik legrégebbi ősi keleti kő, amit az oroszlánhoz tudtak kapcsolni. It's probably very symbolic that Leo has an abundance of birthstones, more than any other sign, possibilities. Nagy valószínűséggel az oroszlánnak ahhoz kapcsolódik a legtöbb kő. All the yellow stones that reflect the light of the sun. Az összes sárga színű kő, ami a nap sugarát sugározza vissza, vagy a napnak a képét. So things like citrine. Például citrin. Abundance. Is it a stone, abundance? Yeah, it's a stone of abundance. Bőségkő, nem is olyan Benni talán meg fogja tudni nekünk mutatni, hogy mi az. Leo likes a lot of anything. Ugyanis az oroszlánok imádnak mindenből imádják a sokat. And if we look at the top stone, this is cat's eye. Ha megnézitek a tetején lévő képet, az a macskaszem. It's very ostentatious. If you get a really good cat's eye, it just blows energy out at you. Nagyon érdekes kőről van szó, hogy a valódi macskaszemet kaptok, kisugározza az energiát, nagyon erőteljes. But it's benevolent. Az erőteljesség ellenére ez egy kimondottan jó indulatú kő. And this is like Leo, very sunny until someone upsets it. És ez pontosan az oroszlánok is ilyenek, nagyon mosolygósak és kedvesek, egészen addig, ameddig valaki fel nem dühíti őket. So what tiger's eye will do is to actually bring the energy of earth and the energy of the sun together. Amit a macskaszem tesz, az annyi, hogy összehozza a nap energiáját a föld energiájával. So you get a very grounded but high vibration. Tehát egy lefölddel, de nagyon magas rezgésű energiát kapsz általa. And particularly the golden form, but any color of tiger's eye. Különösen az arany macskaszem, tigriszem, de bármelyik tigriszem így működik. It's a very protective stone. Védőkőnek is nagyon jó. Where it helps Leo is that Leo has a very, very strong will. Amiben tud segíteni az oroszlánoknak, ugye az oroszlánok meglehetősen nagy akarattal rendelkeznek. Unless it's a very sad, repressed Leo. Kivéve, hogyha egy szomorú és depressziós oroszlánról van szó. In England we say the cowardly lion. Cowardly. Angliában mi úgy hívjuk őket, hogy rögtön mondom, gyávakukac oroszlán. And I meet people who say, I'm a Leo, and they're almost apologizing for it. Gyakran találkozom azzal, hogy valaki sutogva mondja, hogy én oroszlán vagyok, és tulajdonképpen szinte szégyelli a jegyet. But this is a sign that's the ruler of the zodiac. Pedig ez az uralkodója a jegyeknek. You can see Leo on the stage, on the throne. Hát ugye vagy a színpadon látod őket, vagy a trónon. And tiger's eye helps those Leos
who are holding back to really stand in their power. A tigris nem segíthet azoknak az oroszlánoknak, akik nem tudják az erejüket és a hatalmukat megmutatni, hogy ezt kihozzák belőlük. So it helps Leo to manifest that strong will. És segíti, hogy a saját erőteljes akaratát megmutassa. But it also calms Leo's pride. De lenyugtatja a büszkeségét is. We could be here for the rest of the night talking about pride, so we won't. Csak a büszkeségről egész este tudnék nektek beszélni, úgyhogy most nem fogom. But just if you're Leo, just wear a tiger's eye and you'll be all right. Ha van oroszlán érdekeltséget, akkor nagyon jól teszed, hogyha a tigris szemet viselsz. Leo's really a very creative sign and a very vital sign. Nagyon erőteljes és nagyon kreatív jegyről van szó. But it's also what's called a fixed sign, and sometimes it needs to be propelled forward. Viszont mivel fix jegyről van szó, gyakran szüksége van arra, hogy előre lökjenek rajta egyet. And tiger's eye gives it a kick. És a tigris szempont ezt a rúgást, ezt a kezdőrúgást tudja megtenni. It's also one of the stones of abundance, and it helps Leo recognize inner riches. Mivel bőség kristályról van szó, segít az oroszlánoknak megtalálni a saját belső értékeiket. So I think for me, and I've got Leo rising, so it's been a lifelong lesson. Leo is about owning your power, standing in your power. Számomra az oroszlán, és hát mivel oroszlán aszcendensen van, higgyétek el, hogy tudom, hogy miről beszélek, az oroszlán jegye arról szól, hogy hogyan tudsz a saját erődbe, hatalmadba lépni. And the tiger's eye helps you to do that. És a tigris szempont ebben segíthet. So it helps you to shine. Segít abban, hogy ragyogj. So when the soul's learned to shine, it then has another lesson. It then goes into Virgo. Aztán, ha megtanultál már ragyogni, akkor a lélek tovább kell, hogy lépjen, és belép a szűzbe. And you can see Virgo is a much calmer, quieter energy. Sokkal nyugodtabb, csendesebb energiamintázatról van szó. And this is the sign of service. Ez a jegy a szolgálatról beszél. So we have sardonyx, the top one. A sardonyx, az a felső. And then we have perido again. És ismét a peridó jön elő, az alsó, So a csiszolt változat. we're looking here at integrity. Az integritás az egyik legfontosabb kulcsszó ebben az esetben. And virtuous conduct. És a tisztességes működés. Doing the right thing. Hogy helyesen cselekedj. And this is something that sardonyx will help with. A sardonyx ebben tud segíteni. It's a very strong, stable stone. Nagyon erőteljes, stabil kő. And it helps Virgo look for a meaningful existence. Segít a szűzeknek abban, hogy értelmes létezést érjenek el. So it brings willpower and strength of character, and it marries them to self-control. Segít abban, hogy megerősödjön a minősége, a karaktere, és hogy a lelkét hozzákösse a földi síkhoz. And then Virgo kind of feels anchored in the world. Hogy akkor megérheti azt, hogy le van horgonyozva a világban. But because it's a very lively Mercury ruled sign, mivel azonban a Merkur uralja ezt a jegyet, it doesn't want to be held down. Nem szereti, hogyha lenyomják. So perido comes in, which is a much livelier energy. És ekkor ebben segít a peridó, ami egy sokkal mozgékonyabb energia. And perido gives you razor sharp perception. A peridó borotva éles figyelmet és szemléletet ad neked.
It helps you to let go of old habits that block you. Segít megszabadulni azoktól a leblokkolt régi megszokásokból, amik akadályoznak. And it encourages you to be kind to yourself. És segít, hogy kedves legyél magadhoz, saját magadhoz. Because the one thing Virgo is really good at, has a lot of practice, is criticizing itself. Ugyanis ami a szüzek egyik nagyon fontos sajátossága az az, hogy állandóan kritizálják saját magukat. And sometimes other people. És másokat. És másokat is. So this ability to be kinder to yourself is so important. Tehát nagyon-nagyon lényeges, hogy szeresd magad. And Virgo has an enormous capacity to help others. A szüzeknek hatalmas kapacitásuk van arra, hogy másokon segítsenek. And that sometimes means that your own needs and other people's needs are put on hold. De ez azt is jelenti, hogy a saját szükségleteidet félrerakod. Where Peridot works is it helps you to live up to your aspirations and not forget the being of service. A Peridot abban segít, hogy a saját céljaidat is elérd, de közben másokra is figyelj. And for Virgo, there's what I call servitude trap. Az egyik nagy csapdája ugye a szolgaság csapda. So it's like I've always got to be the servant. I'm being put upon. Szerint olyan dolgokról van szó, hogy nekem muszáj szolgálnom, nekem muszáj másokat kiszolgálni. Or, if I do that, other people will think I'm a good person. Vagy ha ezt megteszem, akkor mások azt gondolják majd, hogy milyen jó vagyok. Or I'll think I'm a good person. Vagy azt gondolom én magamról, hogy én jó vagyok. But the big lesson for Virgo is to learn that true service comes from the heart. Az igazi nagy leckéje az az, hogy megtanulhassa, hogy a valódi szolgálat az a szívből jön. It's doing what you're called upon to do with a glad heart. Hogyha megszólítanak, hogy csinálj meg valamit, akkor azt jó szívvel tedd. But you're not looking for reward or recognition to make you feel better about yourself. Ne a jutalmat keres, hogy jobban érezd magad tőle. Doesn't mean you don't have to be paid for your services. Ez nem azt jelenti, hogy ne fizessenek meg. And Peridot helps you to remember that. És Peridot abban is segít, hogy emlékezz, hogy azért fontos, hogy fizetséget kapjál azért, amit teszel. And I think for Virgo the hardest thing is they have such high ideals of perfection. A legfontosabb, legnehezebb dolog a szüzek számára az, hogy nagyon magas elképzeléseik vannak a dolgokról. But the problem with perfection is it doesn't allow you to make mistakes. Ugyanis tökéletességre vágynak, és ez nem teszi lehetővé, hogy hibát kövessenek el. Mistakes are how we grow, how we learn. Pedig a hibák azok, amik által növekszünk és fejlődünk. And Peridot helps you to see that a mistake is a learning experience. És a Peridot azban segít, hogy megmutassa neked, hogy ez a hiba, ez egy növekedési, egy fejlődési lehetőség. So it helps you to find the gift and then move on. Segít neked megtalálni abban a hibában az ajándékot, és aztán tovább léphetsz. Then Libra. Mérleg. And Libra is the sign that's always looking for balance and harmony. Ez az a jegy, ami mindig egyensúlyra és harmóniára törekszik. So the birthstones, and it's a very old association, are sapphire and opal. Ez megint egy nagyon-nagyon régi megfelelése a jegynek, hogy a két kő, a zafír és az opál. But when they said sapphire, they usually meant lapis or any blue stone. Tehát amikor az ősi források zafírról beszélnek, akkor rendszerint valamilyen kék követ, például lapis lazulit gondoltak. So when you read that the breastplate of the high priest had sapphire, it was probably lapis lazuli. Tehát például ugye a főpapnak a mellvértjén lévő kő, amit zafírnak neveztek, az nagy valószínűséggel sokkal inkább lapis lazuli volt.
Because there's lots of lapis artifacts, but no sapphire ones at that time. Mert abban az időszakban nagyon sok lapiszlazúból készült tárgyat találunk, viszont zafírból sem ennyit. So, Libra. Hát nézzük a mérleget. Libra really needs things to be harmonious in order to feel good. A mérlegnek szüksége van a harmóniára ahhoz, hogy jól érezze magát. It's another Venus-ruled sign. Ezt is a Vénusz uralja, ezt a jegyet is a Vénusz uralja. And colour really affects Libra. És a színek nagyon nagy hatással vannak rá. So we can have a lovely blue, a lapis, a sapphire, that really vibrant blue, but we can't have a dull blue. Tehát nagyon fontos, hogy egy vibráló kék szín legyen, például az afírien, de nem lehet unalmas, nem lehet tompa. Because Libra needs that sense of this is the right environment for me to be in, this is the right jewel for me to wear. Nagyon fontos a számukra, hogy a mindig megfelelő dolgokat hordják, a megfelelő környezetben legyenek. And sapphire brings dreams to fruition. Az afírról azt tartjuk, hogy az álmokat segítenek megvalósítani. And it brings lightness and joy. Élvezeteket, örömöket hoznak az életben. So it aligns the mental, physical and the spiritual levels. Összehangolja a fizikai, a mentális és a spirituális szinteket. And it brings Libra back to equilibrium. És kiegyenlíti a mérleget. You know, they talk about Libra and balance. Nagyon sokat beszélnek ugye a mérlegről és a kiegyenlítődésről, vagy az egyensúlyról. But when I learnt astrology, my tutor showed us the old-fashioned weighing balance. Amikor én tanultam asztrológiát, akkor a tanárom megmutatta nekem az a régi típusú mérlegeket. So not like this, but two pans hanging. Nem ez, ami a képen látható, hanem ugye, ami fel van akasztva egy zsinórra. And he put a bag of sugar on one side and something that weighed the same on the other, and they went. Igen, tehát berakott egy kiló cukrot az egyikbe, és ugyanannyi súlyt rakott a másik serpenyőbe, és ennek ellenére ugye abszolút nem egyenlítődött ki a kettő, hanem egyfolytában fölleugrált. So this is why Libra looks at both sides. Ez az, amiért a mérlegek képesek a két oldalt egyszerre látni. People say it's an indecisive sign. Azt mondják, vagy azt tartják róluk, hogy döntésképtelennek. But it's not. It's weighing up all possibilities. Pedig nem erről van szó, csak arról, hogy minden egyes lehetőséget figyelembe szeretne venni. It's just it can take an awful long time. Csak nagyon hosszú ideig tart. So what happens with sapphire is it helps that process. A zafír ezt a folyamatot segíti. And it brings in tranquil life and peace. Békét és nyugalmat hoz. Sapphire also attracts prosperity. A zafírról azt gondoljuk, hogy prosperitást hoz. And remember Venus, she likes to be sybaritic and hedonistic. És emlékezz rá, ugye, hogy a Vénusz az nagyon szereti a jó dolgokat, tehát hedonista. Sapphire brings you the money to do it. Az zafír behozza azt a pénzt, amivel ezt meg lehet valósítani. The thing that Libra is really good at is finding a creative compromise. A legjobb tulajdonságok az, hogy mindig megtalálják a kreatív kompromisszumot. And both of these birthstones will help with that. Amiben mind a két kő segít. But the other thing Libra is challenged by is a tendency to become a people pleaser. Az egyik legnegatívabb tulajdonság az, amikor másoknak szeretne tetszeni. There's this tendency to want to be nice. Jó akarok, szép akarok lenni, szép, jó és okos akarok lenni. Instead of being authentic. Ahelyett, hogy magamat adnám.
So that helps with your soul lesson of cooperation without losing sight of yourself. A lélek leckéje a mérlegnek az egyensúly megtalálása és másoknak a segítése, de ezt úgy kell megtenni, hogy közben nem mondasz el a saját szükségleteidről. And Sapphire and Opal also help you to walk side by side with a partner, because Libra is about partnership, without losing yourself. Abban is segít, hogy egy párkapcsolatban éljen, mert ugye a mérleg a párkapcsolatok jegye is, de anélkül, hogy magadat elveszítenéd benne. That brings us to Scorpio. És most jöjjön a Skorpió. You'll see it's not so easy to see. Ha látod, akkor láthatod, hogy nem is olyan könnyű látni. There's a lot hidden in Scorpio. Nagyon sok minden rejtve marad a Skorpióban. From here, Innentől, fölfelé, you won't know what's going on down here. onnan lefelé abszolút nem fogod látni, mi történik. And Scorpio might not know either. A Skorpiók sem. Önmaguk, tehát maguk sem fogják tudni, hogy mi történik. So Malachites, these rings really help you to go down and know what's going on down here. A malachit gyűrűi segítenek valóban lemenni a mélységekbe, és ott megtalálni, hogy mi történik. And it helps with psychological transformation. És segít a pszichológiai átalakulásban is. And I think Scorpio is the one sign that can really handle Malachite easily. A Skorpió az egyik olyan jegy, aki könnyen kezeli a malachitnek az energiáját. Because Malachite's a very forceful stone. Ugyanis a malachit egy nagyon erős kő, You are going to do it. You are azt mondja going neked, hogy down. azt pedig meg fogod csinálni, le fogsz menni a mélységekbe. So it's a very powerful stone of transformation, and it helps Scorpio handle its power. Nagyon erőteljes átalakítókő, és segít a Skorpiónak a saját erejét kezelni. Where turquoise comes in, and again it's one of the very old connections. A türkisz az szintén az egyik nagyon ősi megfeleltetés. It balances that forcefulness of Malachite. Segít a malachit erejét egy kicsit egyensúlyba hozni. And it brings a very deep inner calm. Behoz egy nagyon mély belső nyugalmat. It's a stone of purification. A tisztulás köve. So it has a very high vibration as well. Nagyon magas a rezgése. It enhances your intuition. Felerősíti az intuíciódat. And it gives protection. És védőkő is. A Scorpio needs protection. És a Skorpióknak szüksége van a védelemre. Because Scorpio goes where other people fear to tread. Ugyanis a Skorpió olyan helyekre is elmegy, ahova a többi jegy soha nem merne. There's almost a self-destruct quality in Scorpio. Szinte egy ilyen önpusztító tendenciája van. And turquoise helps to protect that. A türkiz segít ebben, a védelmet biztosít ez ellen. And it's also a stone that's known as providing solace for the soul. Megnyugvást ad a léleknek. It's another stone that's said to change color in the face of unfaithfulness. Ez a másik olyan kő, amiről azt gondolták, vagy azt mondják, hogy a hűtlenségkor megváltoztatja a színét. This is sort of two-edged. Tehát ez is kétélű. Scorpio wants a partner to be utterly loyal. És a skorpiók azt várják el a társaktól, hogy teljes mértékben hűségesek legyenek. So heaven help them if they're not. Tehát a Jóisten irgalmazzon, hogyha mégsem azok. But although Scorpio can be very loyal, it's not the most faithful sign in the world. És ugyan nagyon lojális tud lenni, ez a skorpiókról nem, vagy elmondhatjuk, hogy egyáltalán nem hűségesek. So, you know, if Scorpio is wearing turquoise and it suddenly goes a bit dull,
Tehát, hogyha a Skorpió türkiszt hord, és egy kicsit homályos vagy tompa lenne a színe, akkor tedd fel a kérdést. You're not being paranoid, you're being psychic. Akkor nem paranoiás vagy, hanem extrasens és érzékelsz. Scorpio will tell you you're being paranoid and you're imagining things. Ugye a Skorpió partner, az persze lehazudja a csillagot az égről, és azt mondja, hogy paranoiás vagy, abszolút nem történik semmi. But stick with what you know. De ha a külön mutatja, akkor higgyel neki. But having said that, Scorpio, it's one of the most penetrating signs. A Skorpió az egyik leginkább mélyrehatoló jegy. It can really see inside people. Belelát emberekbe. Malachite heightens that. A Malachit pedig ezt erősíti. And Scorpio can be a natural healer, which turquoise helps. Nagyon sok Skorpió természetes gyógyító is, és ebben pedig a Malachit segít. One of the downsides, shall we call it, of Scorpio is the sting in the tail. Igen, a Skorpiók egyik negatív tulajdonsága, ugye, az a bizonyos farok, ami aztán szúr. So Scorpio can be verbally acerbic, sting. Egy Skorpió nagyon mélyen tud megcsípni, megbántani, verbálisan is. But turquoise helps to calm that and soften it. És a türkiz ezt egy kicsit lenyugtatja és tompítja. And it curtails the intolerance and judgmentalism. És segít abban is, hogy ne legyen annyira intoleráns, és ne legyen annyira megítélő. One of the things for Scorpio is that they know they have very deep emotions. A Skorpiók pontosan tudják, hogy nagyon mélyek az érzelmeik. They don't always understand them. Bár nem mindig értik meg őket. But Malachite will release whatever it is and make it understandable. A Malachit segít megérteni, miről is van szó, és felszínre hozni azokat az érzelmeket, amiket nem maguk sem értenek. And if Scorpio journeys with Malachite, it always brings back insights for its own healing and other people. És amikor a Skorpió egy Malachit segítségével utazik, vagy meditál, akkor mindig különös titkokat tud visszahozni, fontos dolgokat másokról is. So Scorpio goes very deep, but it can go correspondingly high with turquoise. Tehát nagyon mélyre képesek a Skorpiók menni, de a türkiz segítségével nagyon magasra is. And you get spiritual alchemy, which is Scorpio's soul path. És ezáltal a spirituális alkímiát lehet megélni, ami a Skorpiók lélekútja. Sagittarius. Nyilas. This is my sign, so Én nyilas vagyok, úgyhogy most magamról fogok beszélni. I'm going to be very nice about Sagittarians. Tehát nagyon-nagyon szép és jó dolgokat fogok mondani a nyilasokról. And our birth signs for way back, many years, have been topaz and turquoise. There are others, but these are the two that consistently show up. A türkiz és a topáz nagyon-nagyon régóta konzisztensen ennek a jegynek a két köve. And Sagittarius are on an eternal quest for knowledge. We need to know. Az örök és állandó úton van a tudás megszerzéséhez. Nekünk tudnunk, ismernünk kell a dolgokat. So topaz helps that questing journey. A topáz ezt az utat segíti. It helps with energy and trust. Segíti az energiát, és segíti a bizalmat. And the big lesson for Sagittarius really is stop asking questions and live the answers. A nagy leckéje számára az az, hogy hagyd abba a kérdezősködést, és figyelj oda a válaszokra. And topaz helps with És that. a topáz ebben segít. It can also act as a guide to the unknown. Segít abban is, hogy elvezessen az ismeretlenbe.
But what it really helps with is to bring joy and prosperity and abundance. Örömöt, bőséget, prosperitást hoz. So it helps to attain the goals that you've set. Segít elérni azokat a célokat, amiket kitűzöl magad elé. And Sagittarians can have some very far-fetched goals. A nyilasoknak fantasztikusan magas, röptű, messzenymutató céljaik vannak. But we can get there with the aid of the stone. És el is érhetik ennek a kristálynak a segítségével. And because we go adventuring and exploring, we need turquoise because it provides protection for us. Mivel szeretjük a kalandokat és messze utazunk, ezért szükségünk van a türkisznek a védelmére. So turquoise on the third eye, it stills the mind. Ha a türkiszt a harmadik szemedre rakod, akkor lecsitítja az elmét. And one of the problems for Sagittarius is all these questions, the mind never stops. Az egyik problémája a nyilasnak az, hogy a rengeteg kérdés miatt az agya sosem nyugszik le. So turquoise lets you stop and hear the answer. Ezért a türkisz pont abban tud segíteni, hogy megállít, és meghallhatod a választ is. It also helps you to focus so that you're not asking questions all over here. You can concentrate on the main one. Segít abban is, hogy fókuszálj, tehát hogy ne tegyél föl túl sok kérdést, hanem arra az egyre figyelj, ami a lényeg. It brings together the intuition and the rational mind. Egybe hozza az intuíciót a racionalitással. One of the things for Sagittarius that is very difficult is actually feeling the feelings. Az egyik legnehezebb dolog a nyilasok számára érezni az érzést. We can talk about them forever. Beszélni tudnak róla végtelenségig, but we don't go down into them. De nem megyünk mélyre bennük. And very often that's because the family wouldn't allow it. Azért, mert egyszerűen nem engedjük meg magunknak. So you get this throat block here. Éppen ezért megtörténhet, hogy a torkod egyszerűen csak blokkolva lesz. And turquoise, especially turquoise, helps to clear that. És a türkisz segít ezt feloldani. I like what I wrote here about topaz. Tetszik az, amit magam fölírtam ide a topázról. It confers astuteness and facilitates expressing ideas. Segíti a kitartást, és elősegíti a gondolatok előretörését. So basically, Sagittarius really is on this soul journey, this inner grail quest. A belső grál megtalálása a legfontosabb lélekleckéje. And these are the stones that will help you to recognize it's in here, not out there. És ez a két kő segít belül megtalálni ezeket, és nem pedig kívül a világban. Doesn't stop us getting on planes though. De attól függetlenül állandóan repülőgépekre ugrálunk, azt abban nem állít meg bennünket. We're always looking for answers somewhere else. Mert persze mindig máshol keressük a válaszokat. Which is probably a good time to mention the Egypt trip. Yes. Tehát lehet, hogy ez a jó pont, hogy elmeséljünk nekik az egyiptomi utazást. In February, I and some friends went down the Nile. Februárban néhány barátommal elmentünk egy nílusi hajóútra. I was going to have a holiday. Szerettem volna egy jó kis vakációt magamnak. Remember about making God laugh? Emlékszel arra, amivel kezdtük, hogy hogyan akarod, hogy a Jóisten nevessen rajtad? There's a lot of gods in Egypt and they got very loud laughs. Nagyon sok Isten van Egyiptomban, és nagyon hangosan tudnak nevetni. Just before I went, a friend was diagnosed with mantle cell lymphoma. Az egyik barátom pont mielőtt elindultam volna, rákkal diagnosztizálták, ez egy nagyon-nagyon durva torok, gégerákkal. Throat, remember? Ugye a torok, ugye emlékeztek rá. And it became a healing journey for her. És az egész út egyfajta gyógyító utazássá vált a számára. And it was fascinating how we took a picture of her with us. Magunkkal vittük a képét. And it was fascinating how what happened to us was happening to her in England as well. És egész megdöbbentő volt, hogy ami velünk történt az úton, ugyanaz párhuzamosan
történt vele otthon. So it became very Sagittarius in exploring other realms. Tehát nagyon nyilasos lett az egész történet, úgy, ahogy más valóságokat egyszerre érzékeltünk. While we were apparently just floating down the Nile. Miközben gyakorlatilag ugye úgy tűnt, mintha semmi más nem csinálnánk, csak mentünk, vonultunk le a Níluson. And I finally put this journey, the report of it and the pictures are extraordinary, onto my website. Megtalálhatjátok az egész történetet és a fantasztikus képeket, amiket készítettünk a weboldalamon. So everybody can join this healing journey, and the more people who do, the stronger the healing gets. Szeretném, hogyha elolvasnátok, és csatlakoznátok ehhez a gyógyító utazáshoz, mert minél több ember csatlakozik, annál nagyobb lesz az egésznek a hatása. So come and join me on Tehát szeretném, ha csatlakoznátok hozzánk. And then we better rush on to Capricorn. És akkor most nézzük a bakot. Now again, very old connections. Ismét egy nagyon régi kapcsolatot találunk itt. Onyx and garnet. És a gránát. And Capricorn is where the soul is born old. És a bak az a jegy, ami az öreg lelkek jegye. The Capricorn child arrives, looks around the world and thinks, I've been here before. Megszületik a bak gyerek, körülnéz, és azt mondja, hát itt már voltam. What am I doing in this helpless little body? Mi a fenét csinálok ebben a kis vacak testben? I've got this job to do. De hát egy csomó dolgom van. Or I've got this burden I'm carrying. Vagy rengeteg terhet cipelek. And Capricorn spends the rest of its life getting old enough to be able to fulfill that. És aztán az ideje többi részét azzal tölti, hogy elég idős legyen ahhoz, hogy ezeket a dolgokat elvégezze. And it gets younger as it gets older. És ahogy öregszik, tulajdonképpen fiatalodik. So it, especially early on, serious, rule-orientated. Fiatalkorban nagyon komolyak, nagyon célorientáltak, feladatorientáltak. Fortunately, very strong sense of humor. De szerencsére általában nagyon jó humorérzékkel megállottak. Capricorn can laugh at life. A bak tud nevetni az életen. But Onyx gives the structure that Capricorn needs. Az Onyx azt a szerkezetet teremti meg, amire szüksége van. And the authority, the inner authority. És a belső biztonságot. But equally it can make Capricorn too self-controlled. De egy kicsit túlságosan nagy önkontrollt tud biztosítani. So it can feel really heavy. Nehézdé válhat. So garnet lightens things up. A gránát ezt oldja fel egy kicsit. It's one of the stones that puts a lot of energy out. Rengeteg energiát visz ki ez a kő. So you get passion. Tehát szenvedélyt hoz. And you have to remember about randy goats. Randy goats. Do you know you don't have the word randy? No. Oh, that's a shame. She doesn't know about randy goats. Randy goats like a lot of sex. Billy goats are supposed to be... Okay. Hát nem bakkecske, nem tudom. Vagy lehet, hogy bakkecske. Elképzelhető. Okay. Yeah. So Capricorn tries to pretend it's very serious all the time, but it does have other things on its mind. Tehát igen, gondoljatok a bakkecskékre, ugye, tehát akik szeretik a szexet, és éppen ezért nagyon komornak látszanak ugyan a bakok, de belül abszolút nem ilyenek. But garnet can also make things very serene and quiet. So a gránát nagyon csöndessé és komorrá teheti. So if you get a Capricorn that's too lusty, too much goat, tehát ha olyan bakkal találkozol, akivel túlságosan működik a szex energia, akkor azt lenyugtathatja. But garnet also inspires love and a kind of devotion that Capricorn needs. A szerelmet, a szeretetet is erősíti, és azt a fajta elkötelezettséget, amire szüksége van.
Most Capricorns like to feel that they're in a safe, committed relationship. Nagyon fontos a számukra a biztonságos, elkötelezett kapcsolat. And Garnet provides that. És a Garnet ebben segít. But Capricorns also are one of the most ambitious signs. A vak az egyik legambiciózusabb jegy. They want to be at the top. They want to be the CEO of the company. They don't want to be the office boy. Abszolút nem a kifutó fiú akar lenni, hanem ő akar lenni a főnök, ő akar lenni a csúcson. And Garnet helps with that as well. És a Garnet ebben segít. Garnet can also help to cut through the outer facade of conventionality. Abban is segít, hogy a külső álcát lerámbassa róla. Because we have to think about Capricorn in terms of there's an outer I want to conform. És ha belegondolsz, akkor a vakoknál van egy ilyen külső elvárást mutató álca. Because it's ruled by Saturn, cold, hard, stern. Igen, azt mutatja, hogy hideg, visszatartózkodó, hűvös, kemény. But inside, Capricorn is what is known as a negative, but that means receptive, more passive, taking energy in, much softer. Belül, gondoljatok bele, ez egy női jegy, befelé húzódó, receptív, tehát befogadó, tehát van egy puha belső része. So both of these stones help Capricorn to bring out whichever part of themselves is suppressed. Mind a két kő abban segít, hogy előhozza magából azt, amit éppen elnyom önmagában. There's a very long tradition that square cut garnets attract prosperity. A négyszögletesre vágott gránátról azt tartják, hogy vagyont hoz be. And there's that side of Capricorn that wants to find material success. És a vakoknak van egy olyan tulajdonsága, hogy minden áron szeretnének anyagbiztonságot, anyagi sikereket elérni. But when that's achieved, then Capricorn can go on to open up spiritually. És akkor, ha ezt elérte, tud tovább menni a spirituális fejlődés irányába. And Onyx then helps to take you in a very grounded way into the spiritual realms. És az Onyx pont abban segít, hogy leföldelve tud megtenni ezt a spirituális utazást. Onyx also helps Capricorn move into its own inner authority. Abban is segít, hogy megtaláld a belső erődet, a belső egyensúlyodat. So early life tends to be authority figures out there, teachers, mentors, parents. A korai gyerekkorban, vagy a korai fiatalkorban ezt a fajta erőt, azt kívül találod meg. A tanárokban, a szülőkben. And Onyx helps you to listen instead of those outside voices, the voice of yourself, your higher self. Az Onyx viszont segít megtalálni a belső hangodat, a belső erődet. And banded Onyx especially releases mental and emotional conditioning. Segít abban is, hogy a mentális és érzelmi kondicionálódások, tehát ezek a blokkok, ezek az elvárások, a megfelelések oldódjanak. So you shift from the outer authoritarianism to your inner knowing and your inner authority. Tehát a külső hatalomból a belső hatalom felé mész el, és belső meggyőződést találhatsz. And that's really your soul path, your És soul plan. a vaknak pontosan ez a lélek terve, a belső meggyőződés és belső erőt megtalálni. So then we move to Aquarius. És nézzük a vízöntőt. Again, very different energy. Megint nagyon más energiával találkozunk. And the aquamarine has long been associated with Aquarius.
Az akvamarint nagyon régóta kapcsolják a vízöntőhöz. But when I researched it, I was surprised to find that moonstone had as well. De amikor kutattam, akkor nagyon meglepődtem azon, hogy a holdkő is kapcsolható hozzá. And I think that's because many Aquarians have very strong intuition. Ez azért van, mert nagyon sok vízöntőnek rendkívül erős az intuíciója. I always say they live partly in the future. Mindig azt mondom róluk, hogy fél lábbal már a jövőben járnak. Their task is to help the evolution of mankind. Az a feladatuk, hogy az emberiség evolúcióját segítsék elő. And the aquamarine promotes the spiritual awareness. Az akvamarin a spirituális figyelmet, tudatosságot segíti. And it helps the Aquarian version of service to humanity. És elősegíti az emberiségnek tett szolgálatot a vízöntő szempontjából. Tehát a vízöntő kicsit másképp nézi, mint a szűz. Which is to look 20 years in the future and say what will be needed and then come back here and get on and put it into place. Ami azt jelenti, hogy 20 évvel előre tekint, megnézi, hogy ott mire van szüksége majd az embereknek, és azt előhozza a jelenbe. Fortunately, aquamarine also helps with stress, and Aquarians are very prone to living on their nerves. A vízöntőknek vigyáznia kell az idegeikre, és az akvamarin segít a stressz oldásban. Where the moonstone helps as well is that Aquarians are always looking for social justice. A vízöntők mindig a társadalmi igazságosságot akarják, és ebben segít a szivárvány holdkő. And they want equality, but it's equality of opportunity, not the same thing for everyone. A lehetőséget akarják, tehát az egyenlő lehetőségeket akarják mindenki számára, nem az egyenlőséget. You know, when I did a teaching degree. Amikor megszereztem a tanári diplomámat. And in England they put everybody, regardless of ability, into the same class. Angliában teljesen mindegy, hogy milyen képességei vannak a gyerekeknek, ugyanabban a csoportba rakják őket. Which meant that about 6 people in the middle of the class you could teach. Tehát kb. 6 gyereket tudtál tanítani, akik ugyan nagyjából a értelmi szempontból közepén voltak az osztálynak. 10 on this side were bored to tears. Az egyik oldalon ugye a halálra, 10 másik halálra unta az egészet. 15 on this side didn't understand a word. A másik oldalon meg 15 egy szót nem értett abból, ami történik. And they called that equal opportunity. És ezt nevezik egyenlő esélynek. We have the same here. So. Yeah. Now they're finally realizing that equal opportunity means people getting the teaching they need that's appropriate for their level. Most végre már ott tartanak, hogy felismerik, hogy az esélyegyenlőség, ugye amiről állandóan papolnak itt mostanában, az nem azt jelenti, hogy mindenkit beterelnek egy osztályba, hanem a képességeiknek és a szintjüknek megfelelő oktatást kapjanak. And this is very Aquarian, to bring people to be the best they can be. Ez nagyon jellemző a vízöntőkre, hogy úgy neveljék az embereket, vagy úgy tanítsák az embereket, ami a legjobb tulajdonságaikat hozza ki belőlük. Instead of making them homogeneous, as low as the lowest common denominator. Ahelyett, ugye, hogy homogén masszát képezzenek belőlük, és ezáltal aztán a legalacsonyabb szint legyen a lényeg. So, I'm aware we need to finish soon. We've only got 1.5 to do. Igen, az idő ellen dolgozik. One of the things that often surprises people about Aquarius, because on the outside they seem very cool, calm and collected. Kívülről nagyon hűvösek, visszahúzódók és nyugalmasak. If we look at the picture, they carry the water. Ha megnézed a képet, akkor láthatod, hogy viszik a vizet, ugye cipelik. That's emotion, it's neatly contained. Vagyis az érzelem, ugye a víz az érzelmekről szól, az érzelmeik, azok szépen benne vannak egy edénybe.
And a lot of Aquarians feel like a scientist peering in at humanity and emotions and wondering what's going on. És hát a vízöntők nagyon gyakran olyanok, mint a tudósok, hogy szépen kívülről nézve tekintenek az érzelmekre, és vizsgálják. So Moonstone will help them to get in touch with those emotions and those feelings. A holdkő pont abban segít, hogy az érzelmeikkel kerüljenek kapcsolatba. And Aquarian emotions can be És a vízöntők érzelmei azok nagyon hullámozhatnak. so it helps to balance them out as Segít well. kiegyensúlyozni ezeket. But if it overwhelms, then you need the aquamarine. De ha túl sokká válik, akkor az aquamarinra van szükséged. And aquamarine can be really helpful. Put on the solar plexus to pull out all the old emotional patterns. Az aquamarin nagyon jó hatással van, hogyha a szolárplexusodra helyezed, hogy a régi, ott maradt lekötött érzelmeket a felszínre hozza. Intimacy is something that's often very difficult for Aquarius. Az intimitás általában nagyon nehéz a vízöntők számára. They often feel better in a group rather than one-to-one. Sokkal jobban érzik magukat egy csoportban, mint egy személy vagy egy partnerrel. Or feel completely alienated, literally like I've landed here from another planet. Gyakran érzik úgy, mintha egy másik bolygóról érkeztek volna. And the aquamarine helps with all of that. Az aquamarin segít ezeken az érzéseken is. It also helps to focus the mind. Segíti fókuszálni a figyelmet. And Aquarius very often is different just for the sake of being different. Ugyanis a vízöntők általában imádnak mások lenni, és néha azért viselkednek különös módon, hogy kitűnjenek. And the aquamarine will help to calm that sort of tendency. Ezt a tendenciát is segít lenyugtatni az aquamarin. And then they just get on with changing the world. És aztán folytathatják a nagy feladatokat, hogy megváltoztassák a világot. Making it fit for the rest of humanity to live in. Azért, hogy az emberiség többségének jó legyen itt élni. Pisces. Halak. Amethyst and blue lace agate. Ametiszt és kék csipka agát. Again, amethyst, a very old Pisces connection. Az ametiszt ismét egy nagyon-nagyon ősi kapcsolat a halakkal. And it makes me laugh because Muszáj nevetnem ezen. amethyst is the stone that has been used longest for warding off drunkenness. Ugyanis ősidők óta az ametiszt az a kő, amit részegség ellen használtak. At least 3,000 years. Legalább 3000 éve használják. The reason it makes me laugh Azért nevetek ezen, is in England, bishops wear amethyst rings. ugyanis Angliában a bíborosok azok ametiszt követ hordanak. And it's a sign of spiritual power as well. Persze spirituális erőnek a köve is. But Pisces is the great escaper of the zodiac. De a halak a zodiákus nagy elmenekülője, elrejtőzője. So the escape might be into fantasy, illusion, film, a bottle. Tehát muszáj valahova elmenekülni az illúzióba, a fantáziába, egy filmbe, vagy egy üvegbe. Or it could be into mysticism. De ez lehet miszticizmus is. And amethyst helps to balance all these things out. És az ametiszt segít ezeket a különböző dolgokat kiegyensúlyozni. So it sort of brings spiritual awareness down here. Tehát a spirituális tudatosságot lehozza ide a földi síkra. And the other thing that I find really useful with amethyst is it protects. Pisces is so open, it doesn't have boundaries. A másik nagyon fontos tulajdonsága ennek a kőnek az, hogy véd, ugyanis a halaknak nincsen
nincsenek tisztában a határvonalaikkal. Tehát, hogy hol végződnek ők, és hol kezdődik a másik. So, if Susanna's a Pisces, tehát, ha én például halak lennék, I'm sitting here with a headache, és én ülnék, és fájna a fejem, she'll go home with a headache, akkor azonnal nekem is fejfájásom lenne. and she won't know it's mine. És nem tudnám, nem tudom, hogy ez a Judy fejfájása, azt hinném, hogy az enyém. Unless she sorted out her boundaries. Kivéve, hogyha persze tudatában lennék a határaimnak, a saját magam korlátjainak. And this is where amethyst really helps. És ez az, ahol az ametiszt segíteni tud. The blue lace agate part of this a kék csipke agát is it helps Pisces to express all the intuitions. It's a very psychic sign. So it helps to put them into words. Abban segít, hogy megfogalmazhassa a halak, aki egyébként egy nagyon-nagyon erős pszichiképességekkel rendelkező jegy, hogy verbalizálja, hogy szavakba öntse ezeket az érzéseket. It also helps because it's the stone of insight and it heightens your awareness of the hidden world. Ez a beleérzés, a megérzések köve is, és erősíti ezeket a megérzéseket, hogy más világokba beleláss. And you know, Pisces has got a really powerful mind. So if it fears the worst, it will manifest it. Nagyon erőteljes a képzelőerejük a halaknak, annyira erőteljes, hogy például ha retteg valamitől, az általában manifestálódik, megjelenik az életében. So blue lace agate helps you to recognize the fears. A kék csipkeagát segít felismerni ezeket a félelmeket. And then it keeps you on track. És aztán maradsz azon az úton, amin lenned kell. If you're a male Pisces, hogyha férfi halak vagy, the male Pisces are very intuitive, very imaginative, very sensitive. Nagyon érzékeny, nagyon képzeletgazdag valaki vagy. And the blue lace agate helps you to actually accept that. És a kék csipkeagát segít abban, hogy ezt elfogad magadban. Are we ready for this? Yes. Készen állok erre. The big Pisces challenge. A nagy halak kísértés. The challenge is to avoid becoming a victim, martyr, savior, rescuer, persecutor. A nagy kísértés az az, hogy hogyan tudunk elállni annak, hogy mártírok legyünk, vagy mi legyünk azok, akiket meghurcolnak, vagy akik a meghurcolók, vagy akik az áldozatok. Tehát ez az áldozat megváltó dolog. So Pisces wants to save the world or one person. A halak vagy az egész világot akarja megváltani, vagy pedig valaki mást, egy embert. And it will give and give and give and give. És aztán ad és ad. Whether it's appropriate or not. Teljesen mindegy, hogy ez most helyes vagy helytelen. And that's all mixed up with being very emotional, very intuitive. És ráadásul ugye nagyon rendkívül érzelmes és rendkívül intuitív. So what usually happens is I'm going to save Susanna. Tehát most meg akar engem menteni. Poor Susanna. Ja, de kár. She's in this terrible hole. Ez a rettenetes állapotban van. But if I'm a Pisces, I'm so busy sympathizing, I end up in the hole with her. Ha viszont halak vagyok, akkor annyira sajnálom, hogy vele együtt belekerülök a gödörbe. Or I end up saying, after all I've done for you. Vagy pedig azt mondom neki, hogy úristen, mennyi mindent tettem érted. Or what have I done to deserve this? Mit tettem? Miért hogy érdemlem én ezt meg tőled? And that's where the amethyst comes in. Ekkor segít az ametiszt. Because it clears away the confusion. Elmulasztja a zavart. It helps you to be aware of those patterns you've been living out. Segít megmutatni, mik azok a minták, amiket megélsz. And it holds your emotions stable as well. És stabilizálja az érzelmeidet.
also, there's a Pisces tendency to confuse emotions with thoughts. Az is egy halak tendencia, hogy összekeverjük az érzelmeket a gondolatokkal. So they act thinking it's a reasoned decision, but it's actually an emotional response or reaction. Azt gondolják valamiről, hogy az egy gondolati folyamatnak az eredménye, miközben igazából az egy érzés. Tehát az érzés alapján döntés, nem a gondolkodás alapján. This is where blue lace agate is valuable. Ezért a kékcsíkjagát elengedhetetlenül értékes a számunkra itt. It helps you to distinguish between what's your mind, what's your emotions, and what belongs to other people. Abban segít, hogy megkülönböztess, hogy mik az érzéseid, mik a gondolataid, és mik tartoznak másokhoz. Tehát mik másoknak az érzései vagy gondolatai. And you know, Pisces is trying to escape. A halak megpróbál elmenekülni. But what it's trying to escape into is back to oneness. Ahova megy, az a nagy közös lélekóceánba akar visszamászni. Because it remembers that once upon a time we were all part of one big soul essence. Ugyanis emlékszik még arra, hogy valamikor mindannyian egyek voltunk. And so that's where the amethyst comes in again. És ebben segít megint csak az ametiszt. And that's where I'm going to leave it. És itt hagyjuk abba. At some time, the publisher may produce some more copies of the book. Remélhetőleg a magyar kiadóm, aki nem tudtunk utolérni, majd újra kiadja ezt a könyvet, a Kristály Zodiákust. And I'm hoping that at some point as well, the book of Why, which is all about what your soul's here to do, will get translated into Hungarian. Reméljük, hogy valamikor a Miért te könyve, ami a lélek evolúciójáról és a lélek utazásairól szól, szintén kiadásra kerül Magyarországon. So I'd like to thank Susanna for her work. Thank you.